Megmutatjuk, hogyan lehet elkészíteni a textil mozaik kézműves csomagokból a képeket, amelyben találhattok egy egyszerű sablont, hogy melyik textilhez milyen számú darabok tartoznak, a leírást, minden hozzávalót, egy hungarocell képet, amely már a vonalak mentén be van vágva. Találtok benne textileket, betűvel ellátva, amit majd párosítani kell a számozott részekkel. Találtok egy fa pálcát, aminek egyik fele laposan ki van hegyezve, különböző ragasztható fészdarabokat, ha minta úgy került összeállításra, illetve minden textil mozaik csomagban van egy hosszabb textilcsík, ez fog majd a keretre kerülni. Nézzük, hogyan kell elkészíteni. Segítség lesz ebben a szöveges leírás, illetve az a táblázat, ami megmutatja, hogy melyik textilből mit kell kiszabni, illetve egy sablon, amit ollóval föl fogunk vágni, és a textilre helyezni, hogy a megfelelő méretű darabok kerüljenek kiszabásra. Fogjunk egy textilt, ez például az F betűjelű textil. Nézzük meg, hogy az F betűjelű textilhez mi tartozik. A 25-től 31-es számú darabokat kell kiszabni ebből a szép virágos textilből. Mellékelt papír képen látszanak ezek a darabok, és ezt most ollóval ki kell vágni. Kicsit felgyorsítottuk. Minden egyes darabot vágjatok ki, ami ehhez a textilhez tartozik. Ez azért fontos, mert egyszerre kell őket a textilre helyezni, hogy mindegyikre legyen elegendő anyag. Úgy méreteztük, hogy takarékosan használva minden darab kiszabható kényelmesen belőle. A darabokat úgy szabjuk ki, hogy a papír formákhoz képest körülbelül fél centivel szélesebb ráhagyással rajzoljuk körbe, és ementén vágjátok el. Ez lesz az a rész, amit majd a már képen található vájatokba a kihegyezett fabottal bele kell majd tömködni. Egymás után kivágjátok a textileket. Amikor mindegyik kész van, akkor elkezdhetjük az elsőt, mindegy, hogy melyiket, de mindig egy textilből szabjatok. Szépen, pontosan, kicsit ráfeszítve, illetve vigyázva arra, hogy ne ráncolódjon meg sehol a textil, a bottal bele kell tömködni a vájatokba, amit a rajz mentén találtok, a vonalak mentén. Ne lógjunk ki sehol, a széle ne maradjon kint sehol a csücske, szépen illeszkedjen a kép síkjára. Jöhet a következő darab, mindegy melyik, érdemes a mellette lévővel dolgozni. Kicsit fölgyorsítottuk, és itt egy érdekes dolgot szeretnénk még megmutatni. Mi történik akkor, ha szélesebben vágjátok, és fölösleges anyag keletkezik? Semmi probléma, ollóval le lehet vágni, hisz ez a rész nem férne bele a vájatba, és a maradék az már szépen belesimítható. Nem kíván túlzottan nagy kézügyességet. Amikor készen van, akkor az egyes képek leírása szerinti rajzokat tollal, fésztollal el kell helyezni a képen, ráragasztani itt például az orrocskát, amit félcből kivágtok, a szívecskét, illetve a leges legvégén a keretet kell ugyanúgy fapálcával az előre beírtalt vonalakba beletömködni, a hajlatoknál, az íveknél kicsit ráncolva, és fontos, hogy ahol találkozik a két vége, ott hajtsátok vissza a fölülre kerülő részt, így nem fog tovább foszolni azon a vonalon, szépen aprólékosan, megfordítjuk a táblát,
És a tábla hátoldalán ugyanúgy találtok egy vájatot, amivel szintén szépen egyenletesen bele kell tömködni textil. És már készen is van az alvó macik.